Ez tisztább kép. De van szép tiszta a kép. Nézzék tovább! Mind a kettőt föl kell rakni. Hát akarja. Anya, de át akarja, hogy ti csinálsz. Mindjárt, maradj már. Mindjárt, várj már. De hangot nem teszem oda már az a röcsír és minden. Fúj! Fúj! Kikette a békára magukat, és azt teszi meg. Ki a rendezte a békára magukat? Jaj, már tudom miért, mert oda akarja neki adni a csőrébe a kajat. Igen. Neki nincs csőre. Ne takard el! Nem szégyen az. Hey, Gigi, nem látok semmit. Így jó. Milyen közel vagyok. Megakadt a lába a békába. Megakadt a lába a békába, nem tudja elvinni. Nézzétek! Egészségedre. 6 életveszélyes sérült Vas megyében a 84-es főúton, Rompaládon és Sajtóskár között személyautó és furgonok között frontálisan. Béka, aki meg erőszakolta. A roncsokba szorult sérülteket a tűzoltók szabadították ki. A balesetet valószínűleg a furgon vezetője okozta, amikor egy Na, visszamész? Maria, hozzatok ide azt a kávét, és már adjátok. Jó van.